képek, hogy voltak a 80-as, 90-es évek. Emlékszel még? Gyerekek voltunk, az utcán lógtunk, nem tanultunk, de büszkeségből jeles lett a diplomám. S mögöttem 100 vásárhelyi kiskomám, akik mind a mai napig vágják, ki az, aki raj, ki az, aki csicska, és hol érhet a baj. Mikor annyi pénzem se volt, hogy gyalog haza menjek, kempingbringámat is elloptátok gennyek. Sokszor sírt az anyám, mert többet akart adni, mint amennyit tudott, pedig én nem akartam kapni. Szülinapra kocsit, a seggem alá házat, a karácsonyfa mellé ékszereket, 100-at, inkább felnéztem az égre. Rögtem egy nagyot, mert legalább egy esélyt és egészséget hagyott. Az életem filmjét én nap mint nap nézem, és nem kell ma sírnom, ha úgy érzem végem. A legdögösebb csaja vagyok, nem üres a zsebem, lassan is, de begyógyul minden sebem. Eltűnődöm rajta, mi értelme az életnek? 4 órákat alszok, mert a gondolatok szétszednek. Nem értheti senki, mi játszódik le bennem. Kimásztam a sárból, nem másokra kentem. Láttam, ahogy fater aló, kicsúszik a padló, ledobja a hátáról az élet nevű vadló. Alkoholba folytott bánat és magány, levontam a tanúságot, így lehetek vagány. De ha nem lögdös a nagybátyám a jó úton végig, Gucci is már benne lenne, ízik vérig. A mocskos, kurvás, gangsteres, drogos szarba, vagy egy cellába verném a fejem a falba. Neked is kell egy példakép, ami után törtetsz, ha ilyened nincs. Hamar megtörhetsz, mert célok nélkül az ember mit sem ér. Nincs, ami hajtja a győzelemért. Az életem filmjét én nap mint nap nézem, és nem kell ma sírnom, ha úgy érzem végem. A legdögösebb csaja vagyok, nem üres a zsebem, lassan is, de begyógyul minden sebem. Az SP meg a fluor csak az ultrahangon látszott. Gucci-nak a szomszéd már akkor átszólt. A dalamok azóta a fülemben zúgnak. Onyx, Cypress Hill, Wu-Tang, Snoop Dogg, egy egyszerű melegítős kócos gyerek. Idejében levágta a történetek kerek. Nem mindegy, hogy melyik végén állsz a fasznak. Szopatod a népet, vagy folyton szájba basznak, de nem tudta, hogy milyen. Hazugok a gácsik, a zsebedbe turkál, míg más faszára vágyik. Az albéletünk arzon volt, a farmeron megvállás, de csak a jóra emlékezek, és hogy kinek legyek hálás. 13-4 évesen, még hogy nemi élet. Kosárlabda, turborágó, vágtuk, mi a lényeg. Zsíros kenyér, paprika, nem pizza, meg hambi. A mi kedvencük Tom és Jerry, dögöljé meg Bambi. Az életem filmjét én nap mint nap nézem, és nem kell ma sírnom, ha úgy érzem végem. A legdögösebb csaja vagyok, nem üres a zsebem, lassan is, de begyógyul minden sebem.